Nemrég az egyik filmem alá oda kommentelt valaki: Komrankó, te nagyon válogass meg a szavaidat, mert rád már odafigyelnek, te egy véleményformáló vagy, te már egy influencer vagy. Hát kikérem magam. Én nem vagyok influenzás! Nyilván a mostani szituációban ennek kézzelfogható értelme is van, de azért egy dolgot azonnal tegyünk helyre, ez a film minden lesz, csak nem humoros. 2020. március 19-e, délután 2 óra van. A vírushelyzet most még úgy néz ki, hogy a kezdetén. Nézzük, hogy mi a helyzet. Az ország egyik legfelkapottabb turisztikai látványosságánál, Lilafürednél. Bringával fogok csinálni egy kört. Itt van elsőre a palotaszálló. Jól látszik, hogy nagy élet nincs. Ha átfordulunk a másik oldalra, akkor az ország egyik legszebb fekvésű tava, a Hámorító, szintén, hát, hogy fogalmazzak, téli álmát alussza, de persze ez így nem igaz, mert március közepén itt bizony már igencsak nagy nyüzsinek kellene lenni. Elviekben a szájmaszk, illetve védőkesztyű, ha nem is kötelező, de erősen ajánlott. Egy emberen nem láttam, mondjuk az is igaz, hogy rajtam sincs. Egyik se, de azért a kerékpársport azért nem arról szól, hogy a tömegben elvegyülünk. Akkor egy kukucsa az alagútba, errefelé semmi, íme az állomás, sehol senki, vonat nem jár. Aki járt már Lilafüreden, az úgy nagyjából össze tudja rakni, hogy nem is kell, hogy frekventált nap legyen, hanem csak mondjuk egy ilyen sima dolgos hétköznap, hogy mennyien szoktak lenni. Hát tessék, határozatlan időre zárva az étterem. A sétányok panganak az ürességtől. Sehol senki. Mondhatnánk, hogy a járványhelyzet pozitív hatása, de milyen áron? Hogy Kínában is a légszennyezettség soha nem látott mélységekbe süllyedt, na de hát ilyen áron. A természet persze hozza a saját formáját, de nincs, aki megnézze, és egyébként helyes. Ez most nem turisztikai bemutató akar lenni, félreértés ne essék. Mindenki maradjon otthon, már csak azért is, mert nézzük akkor, hogy a felső büfésoron mi a helyzet. Semmi. Minden zárva. Persze kényszerből, de független attól a végeredmény ugyanaz. A kocaturisták, akik ezeket a helyeket leginkább látogatják, mindig azzal mentegetőznek, hogy hát valójában mi túrázni jövünk ki. Azért milyen érdekes, hogy a vendéglátóipari egységek, szállodák, hotelek, éttermek mind zárva. Kisvasút nem jár, libegő szintén nem jár. A kalandpark egyébként úgy tűnik, hogy nyitva van, ketten szédelegnek ott, na mindegy. Szóval csak a szintiszta természet van és semmi más. És ez már így, ebben a formában a kutyát se érdekli. Persze erre mondhatnánk azt, hogy milyen jó, mert hogy betartják a karantént. Hát nem, szó nincs róla. A városi parkok tele vannak. Családokkal, iskolásokkal, diákokkal, kutyát sétáltatnak. Hát itt se tolonganak az autók. Pedig csak alig 2000 forint a parkolás. Akkor egy pillantás a központi sétányra. Ott hátrébb a parkoló pang az ürességtől, összesen 2 ember sétálgat itt, azok is nyugdíjasok, elég érdekes. És akkor felülről is a központi park, az égvilágon senki. Akkor megnézzük az alsó régiót. Van itt pár autó, nagy valószínűséggel a személyzet még bejár, alulról az állomás épület és környéke. Teljesen, mint egy rossz zombifilm, úgy néz ki az egész. És akkor íme a palotaszálló. Nem igazán tudom, hogy be van ez zárva, vagy nincs, de senki az égvilágon.
Hú, gyerekek, hova jutottunk 2020-ba? És félő, hogy ez még csak a kezdet. Meglesítem a vízesést. Van egy olyan gyanúm, hogy csak magába csordogál. Nézzük. Ott van lent két bringás, illetve ott egyetlen egy embert látok. Csak hogy világos legyen, itt körülbelül 500 kötőjel 80 000 látogató szokott lenni egy adott pillanatban. Lent a völgyben Alsóhámor, kong az ürességtől. A flex az megy. Vírus ide, vírus oda. Mai hír, hogy Albert monacói herceg is elkapta a fertőzést. A korona megtalálta a koronást. A rokont. A virnyák nem válogat. Ezt tartsuk szem előtt. Teljesen kihalt minden. Sehol senki. Mint Pripyat Csernobilban. Csak az épületek állaga egy fokkal jobb. Nézzük a palotaszállót. Látta már valaki így a Hüllafüredi palotaszálló parkolóját? Mert én még nem, pedig itt születtem. És mondhatni, hogy szezonban napi rendszerességgel itt vagyok. Jelen pillanatban otthon maradni és házi karantén instrukció van érvényben. Hát ez elég hülyék hangzik, mert hogy én meg kijöttem, de csak most egy alkalomra terepszemlét tartani, és utána húzok is vissza, és ennyi volt a bringázás. Amúgy nagyon rám férne a mozgás, felvettem a malakjelmezt a télen, úgy kellett lelazítani a pántot, mert nem tudtam bekapcsolni a tokámtól. József Attila magányosan búslakodik. Nagyon helyes, ő sem megy tömegbe. Mutatom, hogy van ám maszkom, de én hungari. Én 2500-ért vettem, állítólag a balhé előtt 390 volt. Azért nem csak az állatvilágban vannak ám hiénák. Mindig meg voltak a katasztrófa vámszedői, mondjuk úgy, egyébként egészen profi. Az mondjuk más kérdés, hogy ebben bringázni, hát hogy mondjam, nem a legfelhőtlenebb, ráadásul én szemüveges vagyok, és itt felül jön ki a levegő, tehát állandóan bepárásodok. Hogy ebből mi lesz? Normál helyzetben persze lenne a hangulata az egésznek. Úgy döntöttem, hogy elég volt a tömegből. Szétnézek a parti sétányon. Tartok egy népszámlálást. Alattunk a csónakkikötő, szintén téli álmát alussza. Hát a sétány maga különben szintén nagy nyüzsi helyszíne szokott úgy egy átlagos napon lenni. Egy olyan gyanúm, hogy így sem lesz nagy tumultus. A minap a nagyfőnök közölte, hogy a turizmusnak kampó. Én a saját kaptafámnál maradva annyival egészíteném ki. Van itt egy kis technikai akadály. Nehezen megy ez már nekem, öreg vagyok. Szóval annyival egészíteném ki, hogy a bringás szezonnak is szerintem vége. Főleg a külföldi többnapos csomagos túráknak. Kampó. Én már az összes tervemet, túratervemet az idénre besúvasztottam a fiókba, a fiók aljára. Egy kutya sétáltató oldalgot ott a másik oldalon, és hirtelen eszembe jutott, hogy Oroszországban már 2 hete karantén van, kijárási tilalom,
És hát vannak kivételek, hogy lehet kimenni az utcára. Például, ha valaki kutyát sétáltat. És hát van olyan bérház, ahol egy kutya van, és ez a kutya egy hete már 24 órában sétál. Egymásnak adják a lakók a pórázt. Szerencsétlen kutyának már elkapott a tappantja. Hát a kényszerhelyzet kényszerű megoldásokat szül. És attól félek, hogy nálunk is hasonló lesz nem sokára. Bár ne legyen igazam, de ahhoz megint csak az kell, hangsúlyozom, hogy meg kell fogni a virnyákot. Nyomják a kézfertőtlenítést. Az oké, de mi van, ha nincs? Mert én se kaptam. Tudjon róla mindenki, hogy a kis szemétlárnának zsíralapú burka van. Tehát a szappan simán kinyiffantja. Hát majdnem azt mondtam, hogy mondom, érdekes, hogy a vonat mégiscsak jár. Hát igen, jár. A szervizszerelvény. Helyzetjelentés, itt vagyok a tó végén. 0, azaz 0 darab ember. Járvány idején nem ajánlják a testi kontaktust. Nehéz idők jönnek a segnyalókra. Szürreális. Főleg annak fényében, hogy ez egy olyan hely, amihez hozzátartozik az embertömeg. Még teszek egy rövid kört itt a függőkertbe. Az átverős az egészbe az, hogy így képernyőn keresztül, meg persze a valóságban is, úgy tűnik, mintha minden rendben lenne. Itt rejlik az alattomosság. Az ember elhiszi, hogy oké. Nyilván ez egy olyan helyzet, amire nem vagyunk felkészülve. Furcsa módon egyébként a bringások vannak a legtöbben, szinte majdnem 100%-ban, de hát még én azt sem ajánlanám, ugyanis nem igazán tisztázott, én most se, hogy ez a vírus hogyan terjed. Lehet, hogy ez most szégyen, én bevallom, én parázok. És táraztam is. Bepakoltam, bevásároltam. Persze folyamatosan szajkozzák, hogy semmi gond, mert a boltokban lesz majd minden. Jó, de ha nem mehetünk ki. Egyébként, ha már itt tartunk, spanyolban, meg olaszban már betiltották a bringázást. A sport célú bringázást is. A bringás körben persze felkapták most sokan a fejüket, hogy na annak meg mi értelme, az semmiképpen nem egy ilyen közösségi tevékenység, ezt már az elején említettem. Na jaj, de lehet, hogy az egészségügyet próbálják ezzel kicsikét tehermentesíteni, mert hogyha az a kerékpársport azért egy veszélyes sportág, tehát ott is lehetnek balesetek, hát most kinek hiányzik, hogy egy órabukott bringást kelljen ápolni, mikor egyéb más bajuk is lehet majd, illetve hát sajnos nagy valószínűséggel lesz is. A barlangok természetesen zárva. Na hát ez csak egy ilyen rögtönzött helyzetjelentés volt, most szoktam ilyet néha csinálni, de valójában nem ez volt a célom. De annyira meglepett, hogy mennyien nincsenek itt, hogy hát pársnyit, ez a pillanatnyi helyzet. Itt a tavasz, itt a kikelet, és én elhiszem, hogy csábító. Ennek ellenére mégis mindenkinek azt tanácsolom, hogy maradjon otthon. Szájmaszk, kézmosás, fogmosás, farokmosás, és senki nem menjen az utcára. Reméljük, hogy ha normalizálódik a helyzet és már nem sokára, akkor majd mindent be lehet pótolni. A kép megdöbbentő, de valahol mégis helyes. A recept adott a kínaiaknak már bejött. Csak akkor tudjuk legyőzni a kis rohadékot, hogyha elveszük az életterét. Ez egy élősködő, egy parazita, gazdatest nélkül nem működik. A nagy klasszikust idézzem, akkor neki kampó. Egy szó mint 100, újra, és újra elmondom. Maradjunk otthon. Na de azért, hogy valami jót is mondjak, úgy tűnik, hogy aszfaltozzák az utat. Ez elég érdekes, mert 10 év óta ilyet a környéken nem láttam. Lehet, hogy összefügg azzal, hogy ősszel választások voltak, és nem a kormánypárt győzött. Harapni lehet a csendet, de ez ilyen beteges csend, nem normális. Bringás Ciborával itt összeakadtam, itt dolgozik a kalandparkban, szóval az sincs már nyitva, tehát csak karbantartás folyik, és mától itt is kampó. Na hát eddig tartott ez a
kis, rövidre szabott túra, amit nem is igazán neveznék túrának, inkább csak rögtönzésnek. Reméljük, hogy ez a film nagyon hamar aktualitását veszti, és nem sokára csak mint egy ilyen gyötrelmes rémálom tekintünk rá vissza. Viszlát, és vigyázzon mindenki magára!